is röviden, ahogy mi repelünk. Dáviddal. Sziasztok, én Dávid vagyok, és itt van velem Jeff. Sziasztok. Ugye nálam is megtekinthető lesz, Jeff elég hülyén mondtál az elején. Na mindegy, de hát én is elmondom, rappelni fogunk. Ha nem értettétek, hogy Jeff mit mondott. Mert furán mondtam. Három, és de a link a leírásban, az alapvetően a leírásban. Ja, meg a rap szöveg letölthető lesz. Elég Ahhoz mondtam. Na. De megmutatom, hogy honnan lehet letölteni. Na, én most nem, úgyis ott lesz a leírásban. Meg tudjátok keresni. Mediafire-ról lehet letölteni. Na jó, hát akkor szerintem egyre indítsuk el. És nem ő indított, és nem ő, mert ő nem tudja, hogy kell letölthetővé tenni, mert az... Minek vagyok? Na. Na, én csináltam. Na, szosz. 3, 2, 1. Na, induljál már. Elindul. És nem tudok meg a szöveget. Akják szóval. Jó. Srácok, gyerekek, én Dávid vagyok, ez az életemben, remélem, szerintem az nem kell csak szöveg, de nem lesz jó, ha meghallgatom. Szeretem a volt és a Minecraft. Átadom a szöveget haveromnak, Jacknek. Srácok, én Jeff még sosem elbeletem, de tudom, hogy jó lesz. Én is vidis vagyok, mint Dávid, de a repünk közös, ezért megírtuk. Sokat játszunk együtt, mert nagyon jó haverok vagyunk, mint a legjobbak egymásnak. Ez olyan hasonlítás félség. Csak őket nem tudiknak, hanem magunkból rappelünk. Először én kezdtem, és azt állja Jeff. De Jeffnek. Ez lesz az első. De szerintem jó lesz benne. Megint én jövök. Dávid szerintem sokat költetek a résznek a megírásával, de én erre felem, hogy nehogy azt legyen, hogy hiába írtam meg Dávid. Haverom. Jeff pedig együttértő volt, szerintem most is az velem, mert nagyon jó haverom. Ő a második legjobb haverom, első no. Vele is lesz majd egy-két videó, úgy mint Jeff-el. Nem tudom ki az a Noah, akiről beszél Dávid, csak annyit tudok, hogy Noah, hogy az a Noah gyerek a legjobb haverja, de én vagyok a második legjobb haverja, én beélem ennyi. Hallom, hogy nem tudja Jeff, hogy ki az a Noah. Ő a legjobb haverom, azt tudja, hogy ő a legjobb haverom. Mármint Noah, és egyben az osztálytársa. Mondjad már! Így már értem, hogy ki az a Noah, megyünk át, hogy Noah ki Dávid legjobb haverja, és egyben osztálytársa. Érted, akkor jól de itt a vége még szerintem így csak fog beleférni az időbe. Szerintem az elég jó lesz, a szöveg nagy részét írjuk. Első részeken csak, a többit én, de nem is gond, gyorsan megírtam, mert gyorsan gépelek. Értem már, hogy ki az a Noah, de azért én is írtam a szövegből, igazad van, hogy te többet írtál, de nekem ennyi is elég volt. Értem már, hogy érted, de hogy meg legyen challenge azért 17 soros lesz, először 5 részesre terveztük, aztán végül 6 részesre. Örülök, hogy megvan a Hardstream Challenge, de szerintem ennyi bőven elég volt nekünk, legalább nincsnek. Na hát, ennyi lett meg a rap. Láthatjátok, hogy nálam folyton feljött egy ilyen figyelmeztetőféle ablak. Ez csak azért van, mert egyszer gondolom túl sokszor van megnyitva. De hát most már az Internet Explorer-t meg a Google-ot be is zárom. Hát igen. Meg az utórendet. Hát ez eléggé rossz volt. Ja. Hát igen, meg annyi, hogy itt láthatjátok, hogy itt soros helyett részest kellett volna írnom.
És hol van? Itt 17 soros, itt úgy számoltam, hogy 17 soros lett, de aztán tévedtem, mert 18, ha jól számoltam. Nem mindegy, de hát az ennyi is lett volna. Hát még van 5 percük, akkor gyorsan megszámolom, hogy jól számoltam, vagy tényleg 17. Most 3:41 másodperces volt. Tehát 18, igen, jól számoltam. Nálam 5 percet. 5 percig tartott. Nálam Bedikem 5 perc 35 másodperce meg. Jó, hát az ennyi lett volna, gyorsan elkezdem felrakni, aztán nem tudom mi lesz. Aztán. No, tehát ennyi volt a videó, sziasztok! Srácok!